Sajó Sándor a Fonyódi Várhegyen. A Fonyódi Várhegy tetejéről lelkem a táj szépségébe szédül. Balatonnak fehér fájtlas kékje belevész a verőfényes égbe. Csónakoknak fehér vitorlája villan a tóm, mint pillangó szárnya. Mint bogársor hosszan nyúló rajba, halászbárkák feketélnek rajta. Hajó úszik, tutul a kéménye, sirálymadár lelecsap feléje. Elszáll aztán, szememet is csalja, mint messzebbre át a túlsó partra. Messze ott fönt, a vízre gugolva néz merengőn, ős tihanynak orma. Itt len meg mélán integetnek, romfalai regés szigligetnek. S középen egy gyönyörű keretbe, a teremtés két csodás remekje, két legszebb szál a hegykoszorúba, Badacsony és a Gulácsi hegykúpja. Ezt karcsúvá angyalok faragták, az bazaltból titán kezek rakták, s ide tették világ csodájára, a szendergő Balaton partjára. Vén, Badacsony, széles szikla orma, mintha egy nagy bús koporsó volna. Benne nyugszik halottként bezárva a föld méhének pihenő tűzárja. Lent, ahol a tűzár egy-egy cseppje beszivárog a szőlőgerezbe, napsugaras hegyoldalon végig fehér házak nyájas sora fénylik. Álmodó csend, derűs égi béke sugárzik e viruló környék. Lelkem, mint hullámon a sajka, vidám kedvel ringatózik rajta. Harangszó száll a delelő tájon, ég is, föld is, kéklő tündér álom. Nézem, nézem, s az ájtatos csendben halk imádság dobban a szívemben.